Hát, sziasztok, srácok! Vagyis hagyjátok, akik nézik a videót. De ez igazából, bocsánat, hogy eddig csúszott a videó, de az a lényeg, hogy azért csúszott eddig, és most ezt el is mondom, mert mind a kettő vágóprogramon befosott, és én biztos, hogy nem fogok előfizetni 1 eurót se egy vágóprogramra, meg sőt, nem is akarok előfizetni, mert én direkt olyan vágóprogramot akartam, hogy akkor nincsenek ilyen izék, hogy akkor egy pár hónap múlva ö, akkor fizetős lesz, és akkor meg kell venni a teljes izét. Tehát én ilyet nem akartam, ilyen vágóprogramot, mert ennyibe akkor most az OBS is miért ne legyen fizetős, de hát, ja, mindegy. Az a hogy megoldottuk a vágóprogramot, mostantól lehet, hogy tehát lehet, hogy most másabbak lesznek a videók, meg ilyesmi, mert ugye új vágóprogramot, több mindent lehet csinálni, vagyis hogy nem az, hogy több mindent, hanem új dolgokat, meg ilyesmi. Az a lényeg, hogy azért csúsztam ennyit, mert befostak a vágóprogramim, és még a YouTube is megmakacsolta, hogy nem tölti fel a videót, nem tudom milyen és olyan hiba kód miatt. Mindegy, csak ezt szeretném elmondani, hogy azért nem volt annyi ideig videó, nem azért, mert lusta voltam, és hogy már nem akarok videózni, erről szó sincs. Én nagyon szeretek videózni, és szeretnék is, csak ja, nem mindig érek rá. Mindegy, ez a videó ennyi lett volna, hogyha szeretnétek ilyen videókat látni tőlem, meg sorozatot folytatni, meg ilyesmi, akkor iratkozzatok fel és lájkoljátok a videót. Na, ciao.